Üdvözlöm Önöket! A 2022-es választások után Karácsony Gergely alakíthat úgy kormányt, egészen biztos vagyok benne, hogy jelentős változások lesznek. A rendszerváltozás szellemében úgy gondolom, hogy az első lépés az az lehet, hogy az emberek valós problémájával kezdenek el foglalkozni. Korábbi életemben alpolgármesterként a 13. kerületben én azt tapasztaltam, hogy a hozzám fogadóórára érkezőknek több mint 70%-a egy azonos kérdéskörrel keresett meg. Ez a kérdéskör pedig a lakhatás kérdésköre volt. Országgyűlési képviselőként azt érzékelem, hogy ez egy elemi igény. Az embereknek egy jelentős részének ez súlyos és napi problémát jelent. Ezzel a kérdéskörrel foglalkoznunk kell. Az elmúlt 10 esztendőben különböző csókos intézkedések velejárójaként rengetegen adósodtak el ebben az országban. És én azt gondolom, hogy az emberek 10000-einek nem jelentett valós megoldást a különböző csokos intézkedések. Mi nem eladósítani szeretnénk az embereket. Nem követeljük meg tőlük, hogy vállalkozzanak arra, hogy ők maguk építsenek lakást. És hát nagyon sokan vannak olyanok, akik nem kívánnak tulajdont szerezni. Egyszerűen lakni szeretnének. Nem szeretnénk őket röghöz kötni, hiszen hogyha valaki 40-50 milliós hitellel vásárol egy lakást, az már nem nagyon tud onnan elmozdulni. Kerestük azt a megoldást, ami mindezeket, az igényeket ki tudná elégíteni. És ez a megoldás, bérlakásokat kell építeni. Nem 10-et, nem 100-at, 1000 szám kell bérlakásokat építeni. Ebben az államnak kell jelentős szerepet vállalni. Az, hogy ilyen nagy számban kell lakásokat építeni új épületekben, ez nem jelentheti azt, hogy ez valamilyen septében összetákolt rendszer szerint működne. Valódi minőséget kell építenünk. Annak a jegyében, hogy ezek az épületek, ezek korszerű épületek kell, hogy legyenek. Még 13. kerületi tapasztalatom az, hiszen ebben a városrészben, az országban egyedüliként az önkormányzat vállalta azt, hogy saját forrásából folyamatosan bérlakásokat épít. Már a több száz bérlakás épült így meg, van tapasztalatom abban, hogy mi az, ami követelményként szerepelhet. Azt gondolom, hogy a fenntarthatóság egy nagyon fontos szempont. Olyan épületeket kell építenünk, amelyeknek a rezsiköltsége alacsony. Mert korszerűen megépített és minőségi anyagokból épül maga az épület. Ez lehet a lakhatással kapcsolatos egyik programpont. A másik fontos eleme a lakhatással összefüggő kérdéskörnek, az pedig a már meglévő épületekre vonatkozna. Új lehetőségeket kell keresnünk. Ezeknek az épületeknek a jelentős része felújításra szorul. Ezt a felújítást kell tudni támogatni az államnak. Ehhez fogunk keresni új lehetőségeket, hogy ezek a lakások korszerűsíthetők legyenek, példát mondok szigetelés tekintetében, vagy a fűtési mód megválasztásában. Ezeket az új lehetőségeket pedig pályázati formában célszerű a lakosság számára biztosítani. Korábban már lett volna erre lehetőség, Európai Uniós forrásokhoz tudtunk volna hozzájutni, de a jelenleg kormányon lévők ezt az összeget nem a lakosság számára biztosították, hanem különböző állami intézményeket újítottak fel abból a pénzből, amit mi most a lakosság számára biztosítanánk. Ez a két eleme lenne a lakhatással kapcsolatos kormányprogramnak. Még egyszer röviden összefoglalva, a Karácsony Gergely vezette úrkormány 1000 szám épít majd új bérlakásokat, és a meglévő lakások korszerűsítésére különböző pályázati forrásokat fog fordítani. Köszönöm a figyelmüket!